Sziasztok ebben a mai videóban. Sziasztok ebben a mai videóban újra Stumble Guys-ozunk, és itt leszek én is, igen, Bebe is itt lesz velünk, csak ő most máshol fog játszani. Igen, de most kell gyűjtenem még Igen, két és koronát. az lesz a lényeg, hogy klácsolni fogok. Persze, hogy benne Franco. B-Franco. Amúgy azt észrevetted, hogy az előző videóban is csak is úgy tudtam beklácsolni, hogy először balról klácsoltam be, és utána pedig jobbról. Ez szép volt, szerintem ő is sorcozik most. Egy Csak próbál. Még egy klács! És beadja a Super Water Parkot. Én azt utálom. Én is, de én jó vagyok benne. Én tudom a trükköket. Én nagyjából. 2 klács eddig. Jó, első sikerült. Igen, közben Bebe így nyomja a Jó, én azért normál fogok beszélni néha, mert kell korona, és én szoktam így magammal beszélni. Igen, mert most ő valamire gyűjt, vagy nem. Remélem azt tanunt, amire én gyűjtök most. Az animáció. Igen, én azt megszereztem, az animáció. Bebe a taunt az sárgával van kiszínezve. Még nem vetted észre? Nem. Akkor majd nézd meg a tabletedet. Vagy akkor majd én megmutatom, jó? Sikerült. Most minden trükköt akkor megpróbálok beadni. Mert kell menni erre. Jó, egy klács. Nem sikerült. Még egy klács. Nem megy a trükk. Még egy klács. Ez eddig 3. Jó, kitörhetőnél nem Most sikerült. tudod, mire gondolok a trükknél? Tudom. Ez 3 klács volt. Nem megy. Hogy megcsináljam a trükköt? Ezt. Melyiket? Amelyik erre gondolok. Tudod, Aha. hogy ez megy neked. Megpróbálom az. Tessék. Azt hogy? De nem erre gondoltam. Honnan tudom? Úgy maga sikerült. Hát de egyébként nem erre van. És már csak itt szélén fogok menni. Na igen, 3 klácsot most itt beadtam. És beérek a célba. Hogyha Bebe szeretne, akkor nyugodtan jöhet. Aha. Ja. Vagy a következőbe, jó? Most itt beadom a klácsot. Megnézem most. Néha lesz olyan, hogy espészgettek, Szürke. vagy szuperpancsolgatok, vagy valamit csinál. Tényleg sárga. Nem már. Ez animation. Nézzük az Nem első klács beadva. Ez ki. Hát akkor vedd meg. De miért? Nem vettem. Mert itt vagyok. Nem, alapban. Miért már kaptál? Igen. Hát akkor visszafizeted. De az se lehet. Nem semmi nem. Hú, az előző videóban pedig jobban. Bebe, hogyha szeretnél, akkor Bebe. jöhetsz. Jössz? De Bebe most jön a Tryhard skinével. igen. Nagyon nagy... De Bebe! Nem megyek azzal. Az olyan kis... De az nem... Igen, azért nem megyek azzal. Join-ol. Most. Majd mindjárt áttérek a napkörülre. Hallod, Bebe? Igen. Ki tud többet klácsolni? Jó. Szóval... Megnézzük akkor. És tip-stop, én klácsolok balról és jobbról. De! Te Nem. középről. Nem. Akkor én balról. Oké. Én már egyből el fogom rontani. Mondtam. 0-0. Jaj. Jó, jövök a Várj. nagykörülről. Ha tetszett ez a videó, akkor nyomjatok a lájkot és egy feliratkozás gombot. És sziasztok! Mike. Sziasztok! Csúács.